Az egyetemi évek rendkívül fontosak egy ember életében. Kollégiumi szobatársak, életre szóló barátságok, sírig tartó szerelmek köttetnek. Csizi mindig mellettem állt a nehéz időszakokban, és úgy hiszem, hogy én is mellette álltam, hogyha rosszabbra fordultak a dolgok. A közösen eltöltött időből mégis a boldog pillanatokra és a nevetésre emlékszem, melyeket tiszta szívünkből és őszintén osztottunk meg egymással, és így volt ez akkor is, amikor Ricky és Zoli megismerkedtek egymással. Nem tagadom, hogy pár évvel visszapörgettem a Messenger beszélgetésünket, hogy felidézzem az eseményeket, és egyébként közben néha jó hangosan felnevettem. Csodálatos érzés, hogy az elejétől kezdve végig kísérhettem a történeteteket, és részese lehettem a boldogságotoknak. Nagyon boldog és hálás vagyok, hogy jelen lehetek ma, amikor azt ünnepeljük, hogy Ricky és Zoli összekötötték az életüket. Biztosan tudom, hogy egy nagyon fontos dolog kezdődött el 2018 áprilisában, és folytatódik ma, amikor egy nagyon fontos fordulóponthoz ért. Tettekben mutatkozik meg. Kívánom számotokra, hogy tudjátok megmutatni minden nap egymásnak azt a szeretetet, amely ott van a szívetekben a másik iránt. Kívánom, hogy tudjátok megmutatni a világnak, hogy a szeretet a legmessze menőkig el tud menni a másikért. Vikit születése óta ismerem, bármilyen arra még nem emlékszem. Nagyon jó testvér volt mindig is, és nagyon szerencsésnek mondhatjuk magunkat Timivel, hogy ilyen jó testvérünk van. Örülök, hogy egymásra találtatok, és sok boldogságot! Mint csak annyit szeretnék mondani, röviden összefoglalva, hogy én mind a kettőtöket nagyon-nagyon-nagyon-nagyon szeretlek. És tényleg én az Zoliban kaptam még egy testvért. Living on the edge. Yeah, I make these dark skies blue.